and it's all right. Jó, nagyon kérünk szépen, ha már ezt kötöttek azt, hogy gyertek közelebb, nem vagyok idős, ne aggódjatok, gyertek. Azt kérdezem meg addig, amíg a zsűri jön, mert nagyon nehéz arra van látni a fényt, hogy hány évesek voltak szintitek? 13. 13 éves, és Rita 11. Mi majdnem táncoltam akkor még, se ez a válasz se volt őszinte. Azt sem tudtam, hogy mit akarok, hogy meg ilyen fantasztikusan táncoltok, jó, rohanó világ van. A közönséget értjük, Szintiának egy nagy tapsot! A baloldalon Rita! Jó, az gyűrű, 3-2-1. A oldal. De figyelj, együtt voltak át ezt a